Szép jó reggelt mindenkinek! Itt vagyunk. Kedd, elmúlott a hosszú hétvége, hát mi is hétvégéztünk, mert ugye pénteken fejeztük be az aratást, és péntek hajnalban és szombat hajnalban már esett az eső, 40-50 mm esett itt nálunk, pontosan most nem tudom fejből megmondani, Szenkroppon vissza lehet nézni. Tehát szombat, vasárnap, hétfőn pihentünk, és akkor most vagyunk ott, hogy amit pénteken levágtunk, azokat a 3 szerelvény kukoricát levihetjük a szárítóba. Most éppen már levegőt termelünk, és nem sokára indulunk. De először körbejárjuk az autót, hogy minden rendben van-e. Aztán meglátjuk, hogy még ma mit tudunk alkotni. De üdvözlünk a csatornán, és reméljük, hogy minden jól sül el. Most tette le a másik a bogit. Ennek egy kicsit több idő kell, mert ez a pótkocsis légrugós, ez nem, ez laprugós. Itt van egy pici luk, ezt ki kell cserélni, ezt a légrugót. Vagy a talpat, nem tudom. Ez mint hogy egy kicsit laposabb lenne az a kerék. Meg az is. Szerintem mozogtornőt is fújjunk bele. Na, pumpáltunk, körbenéztünk, úgy néz ki, indulhatunk. Bréko nagykék, jelentkez! Bréko, itt a nagykék, mondjad nagykék! Akkor induljunk, jó? Jó! most máshova megyünk, nem Zsuzsa néniékhez, mert ők is be vannak dugulva, és akkor a
kereskedő cég, aki megveszi a kukoricát, ők intéztek másik helyet. Szóval Turonyra megyünk a gazdaszövetkezet, vagy nem tudom, hogy hívják őket. Ott tudják fogadni ezt a kis kukoricát. Még talán rövidebb is. Na, megérkeztünk. Nézem, hogy van hely. Nincs kupac. Betermelték a kukoricát. Üdvözlet! Üdvözlünk benneteket ismét a Horváth Gazdaság csatornáján. Mátyás is üdvözöl benneteket a Klub Panorámából. Vigyázz már! Hopp ki! Mehet? Jöhet. Na szóval, hát kicsit sokára jelentkezünk, mert október 20-a óta nálunk folyamatosan esik az eső. Úgyhogy mióta befejeztük a kukoricát, ez péntek volt, október 20, azóta folyamatosan esik, úgyhogy nagyon semmit nem bírtunk csinálni, mert az ideg már kergetett minket, hogy rengeteg munka vár ránk, és semmit nem tudunk csinálni, de hát ez van, az időjárásnak nem lehet parancsolni, nem tudunk mit tenni, ez van. Úgy, mint a régi videóban, hogy amíg várjuk a billencset, nem tudunk mit csinálni. Úgyhogy talán most egy kicsit ki tudtunk jönni ma, több mint 2 hét után egy kicsit dolgozni, mert minden nap esett az eső, csak minden nap esett az eső. Hát így is gyúrmoljuk a sarat, így is már az udvarba gyúrmoltuk a sarat. Most el tudtuk vinni ezt a kis napraforrót máma szárítóba, ami a no-till-es kísérlet volt. Most tudtuk elvinni, amit a pótkocsira félre raktunk idáig, már több mint egy hónapja itt van a műhelyben pótkocsin. És itt vagyunk, november 6-a van, és még egy négyzetmétert nem tudtunk vetni. Mert csak esett, meg esett, meg esett, itt lassan már 150 mm esett. Itt 2 hét alatt, hát lehet, hogy több 150, most nem tudnám megmondani, mert vissza kéne nézni az időjárás jelentésbe. Szóval most, amit már rég meg akartunk csinálni, most gyorsan megcsináljuk, hogy hát ha talán az ég megkegyelmez nekünk, és kicsit főszikad, és tudunk vetni. Az egyik kedves kommentelő, gondolom én gazdatárs, akinek tapasztalata van ezzel a vetőgéppel, amiket mondtam, hogy a tárcsa mérettel kapcsolatban, hogy meddig lehet használni, és igaza van neki, ha le van kopva a vágóél, akkor nem biztos, hogy elvágja a vastag napraforgószárat, de hát mivel hogy az idén már nem jutott anyagi keret arra, hogy kicseréljük az összes tárcsát újra, ezért adtunk neki egy kis vágóélet, úgyhogy az ujjamat is elvágja. Megköszörültük. 5 rotakorong, meg 1,5 óra, amire végigértünk ketten a Mátyással. Úgyhogy
Matyi forgatta Milwaukee-val egy műanyag betéttel a tárcsát, én meg alá feküdtem, és rotakoronggal flexe. Így, hallott fiam, így kesztyű nélkül mindjárt jobban lehet érezni, hogy milyen éle van. Már húzza az ujjamat, bele akar állni. Úgyhogy megköszörültük. Úgy gondolom, hogy az idei évre akkor talán egy 4-5 mm-es vágóélet adtunk neki. Kedves kommentelő kollega felhívta erre figyelmünket, hogy baj is lehet abból, hogy amit lefektettünk napraforgó szárat nem viszi el, és ez tény és való, hogy amikor például így mindez a levél, ez lenne a napraforgószál, és nem tudja elvágni, csak így borítékba összehajtja, és oda teszi be a magot, ott nem fog kikelni a mag. És hát szár azért van a földön rendesen, úgyhogy azt el kell, hogy vágja. Most már így, most már elég éles, adtunk neki kis élet, kicsit tompa volt, de most így már be is dugult a fülünk, annyit köszörültünk. Na de elég a dumából, gyorsan megyek, megtöltöm a zsírzót, aztán végig lezsírozzuk, szóval még be kell kalibrálni a folyékony műtrágya kijuttatót, hogy mennyivel menjen ki. De az eredeti terv az nem jött össze, hogy 6 fúvókát, 6 szórófejet osztunk el 6 fele, az nem volt jó, olyan kisebb nyomással, így most 2x9, 18 szórófej van elosztva két fele, és akkor így ennek már elméletileg jónak kell lenni, mert a két csoroszját egy fúvókának el kell bírni. 6-as sok volt, az nem jött úgy össze, hogy nem tudta úgy elosztani a nyomást, vagyis azt a szórófej utáni nyomást, hogy jó legyen. Tehát nagy mennyisége, nagy lémennyisége, ilyen 250 literre jó lett volna, de ilyen 50 literre nem volt jó, nem jött ki jó, nem mindegyik csövön ment ki a víz. De így most úgy gondolom, hogy jó lesz, majd még le kell tesztelni. Hát ha nem, akkor majd motosítunk rajta, de hát most így csináljunk. Ez a kísérletezés, hogy olcsó is, meg jó is legyen, ugye? Mindenkinek ez a célja. Olcsó és jó legyen. Na, nem megyek, töltöm a zsírzót. Szóval akkor már ennyi, besötétettünk, úgyhogy nem akarunk itt már lámpázgatni, így is a végén már zsírzás felét lámpával csináltuk, úgyhogy majd holnap folytköv. A cső. Hozzátapad. Igen. Ma kell az árva kerülés, napra forgó is. Ájjáj! Szóval így állunk. Pont ideális a vetésre. Ja. Hát ez fölragad a vetőgépre. Ez kellene egy pár nap jó idő. Ami sajnos nem lesz, mert mára is mond még 1,9 vagy 1, meg érezni most is egy picit szitálma. A holnap utára nem mond, de azt mondja, ma van kedd, igaz? Kedd van, szerda csütörtökre nem mond, el kell deszikálnunk a cirkót, mert nem fog beérni, és már megy a rinyálás, hogy túl későn fogjuk aratni, szárítónál mindenhol be akarjuk vinni. Úgyhogy decemberben akarunk aratni, hát nem akarunk aratni decemberben, de ha muszáj lesz, meg még több helyen is fognak szerintem, sajnos. Meg még vetni is lehet. Úgyhogy le kell deszikálnunk, hogy kicsit fölgyorsítsuk az érést, és az holnap lehet, hogy belefér, vagy nem fér bele, meglátjuk. Úgyhogy, ja. És jó volna nem esne, akkor 2-3 nap talán száradna annyit, hogy tudnánk vetni. Na, majd meglátjuk.
Na, itt vagyunk a cirokba, a másodvetésű cirokba, amit a búza után vetettünk direktbe. Hát ma még elég vizes, mert tegnap néztük a napraforgó tarlót is, hogy mire számoljunk vetéssel, és hát az este a változatosság kedvéért még egy 13 mm eső esett még ide, erre a lassan már 200 mm-re. Úgyhogy még holnapra jó időt mond, csütörtökre, és utána megint 4 napra mond ilyen pár milliméter, talán nem sokat. Szóval Holnap, minden jól megy. holnap lepermetezzük. Kicsit megérés gyorsítsuk, hogy egy 2-3 héten belül le tudjuk aratni, mert így is lehet, hogy december eleje lesz, mire bele tudunk jönni. Már kezd sárgulni, úgyhogy most Főleg, ha lepermetezzük. ilyen idő marad, ilyen sáros. Hát, ja. Hát most fúj a szél, de... Na, hát ez van. Hajtsunk. Na hát akkor szép jó napot mindenkinek. Tegnap megnéztük ugye a cirkot. Nem a legideálisabb, de muszáj most már lefújni, mert nagyon ki fogunk csúszni az időből. Úgyhogy ma nekiindulunk, megpróbáljuk lepermetezni. Na, akkor elbírtunk indulni. Itt vagyunk már második darabnál, túl nagy kozárba már 8 hektárt lefújtam, de értünk, és akkor beindítjuk a dolgokat. Ez egész jó zöld, alul már megcsipte a fagy, túl a másikat is egy picit megcsipte, de muszáj lefújni, mert nem fog beérni időbe, hogy le tudjuk aratni. Itt ezen a homokos részen egy picit gyengébb, de ott azért egész jó bugák vannak rajta. Tehát majd a mérleg megmondja, hogy mit mutat.
egész zöld, úgyhogy ez biztos kell neki 2-3 hét, mire leviszi. Hát most van november 9, december eleje, talán addigra jó lesz. Gazi, találd már meg magadat. Annyira imádom ezt a villanyoszlopos fődet, hogy ezt fel nem lehet mondani. Hogy ebbe a zsebkendőnyi 4 hektárba beleraktak nekünk itt 3 oszlopot, 3 ilyen nagy magas feszültséget. Hogy szuper keringőzni ezeket a monstrumokat. Ebben jó gyönge földben most föl is van ázva. Hát nem tudunk mit csinálni, nem tudunk várni, mert megint már holnapra megint mondja a 9-10 mm esőt. És itt ez is, hogy ha ilyen idők lesznek, nem tudom mennyi idő alatt fogja levinni, leszárítani. Most az se jó, ha túl gyors, de hát az se jó, hogy 5-6 hét alatt viszi le. Semmi nem jó. Az lesz, ami lesz. Mit csináljuk? Azt fogadjuk el. Igyekszünk. Igyekszünk. Próbálunk mindig jót kihozni a szarból, hogy így mondjam. Gazi, úgy fölfele! Nem tudom mennyire fog látszódni a videón, de ez azért egész jó
Nem annyira veszélyes, de egy kis dombocska. Itt azért egész kellemes bugák vannak benne, a vadak is már benne vannak, úgy nézem, eddig nem nagyon láttam cafálást benne. Áj, édes jó Istenem! Hát ezt a szép cirkot lecafálják. Kész is vagyunk. Összecsogódtunk, hallagunk a következő darabba. Szeretnénk már ma az egészet lepermetölni, mert hónapra megint nagyon mondja az esőt. Azt akkor megint 4 napra ilyen szátyorgott, mond ilyen hónapra kicsit többet, azt utána 3 napig ilyen 1-2 millit. Tehát megint nem lehet semmit csinálni magyarul. Úgyhogy igyekszünk. Hát 104 hektár van, meglátjuk. Ha éjszakában is nyúlik, akkor is befejezzük, mert az eső ez mindig kerget minket. Gyönyörű szépen ki vannak elve itt a gabonák. Aki épp az eső előtt, 20. előtt el tudott vetni, hát a milyenké még a zsákban van. De majd, ami késik, nem múlik. Letettünk már decemberben, és aztán az is jó volt, tehát nem ez a követendő példa, de most így jártunk. De az eső meg viszont kell, mert hát nagyon-nagyon ki voltak száradva a talajok. De hát majd csak az ad az ég egy pár nap jó időt, és akkor el tudunk vetni. Hát addig is hagyj. Ha ideértünk az utolsó 2 darabhoz, az árpaföld volt, kicsit besötétettünk, mert délnél előbb nem bírtunk indulni, mert elég nagy harmat is volt, meg mire összepakoltunk, meg reggel még nagyon hideg is volt, ugye 10-12 fok alatt nem nagyon ajánlatos ugye permetezni, úgyhogy ja, meg sok darab, meg azért 100 hektár, itt az utolsó 50, ez 2 darabban van, úgyhogy ez most maximum itt egy 2,5, max. 3, de akkor sokat mondok.
hogyha persze a gyerek is a vizet tudja hozni rendesen, mert most pont sötétbe értünk ide, nem látják rendesen, hogy mi van, de talán nem lesz semmi probléma. Hát nem tudom, hogy mennyi látszik, piros ez már, de a levél az még zöld rajta, úgyhogy azért is lepermetezzük, hogy száradjon le. Több mint ezzel kell majd kezdenem, ez már múltkor megmértük. Olyan 16-17 között volt a vize, de hát azóta csak esett. Úgyhogy reméljük, hogy most lesz egy pár nap jó idő, és akkor le fog száradni, azt akkor lebírjuk aratni. De hát majd ezt eldönti a jó ég helyettünk, mi csak drukkolunk, hogy úgy legyen, ahogy szeretnénk. Aztán valaki ott is a határban, ott van lent a 6-os, hogyha lehet látni, ott megy lent a 6-os út. Úgyhogy na, megtankoltunk, aztán go tovább.
van ez a rész, az a köves oldal, ez picit gyengébb, kisebb bugák vannak rajta. Ezt majd tervezzük megszedni kővel, mert elég sok kő van benne itt ezen a részen. De most mióta nem bolygatjuk mélyen a talajt, jobban mondva, hát soha nem mozgattuk mélyen, mert ez mióta nálunk van, azóta nem volt szántva. Már lassan 8.-10. éve, már meg nem mondom így fejből. Majd tárcsázva, megtárcsázzuk, hogy följöjjönek azok a kövek, ami fölül van, és akkor kicsit túl kanyarodtam még. Meg tudjuk szedni, persze, hát előtte még a kőszedőgépet is be kell fejezni. Tehát annyi projekt van, amit kellene csinálni. Itt egy kicsit megnyomta a szél, látszik, hogy meg van dőlve, de nem baj, mert a szójához le kell venni a kalászemelőket. Nem látom rendesen, hogy jó helyen megyünk-e. De a cirokhoz vissza fogom rakni, és ami meg van dőlve, azt is fő fogom szedetni. Hát minden csepp kell. És akkor ami szára lesz, az meg megy vissza a földre. Ezt majd még meglátjuk, hogy idővel hogy leszünk, időjárással hogy leszünk. Akkor még lehet, hogy bevetjük téli takaróval, hogyha az idő is engedi, meg még ugye 1000 más tényező is lehet. Majd az idő eldönti, hogy mi lesz. Oda tenni egy lámpát, ami megvilágítja a jobb hátsó kereket, hogyha véletlenül még ilyen esti sztori lesz, hogy lássam a jobb hátsó kereket, mert onnan ott lent a tükörből látom, hogy jó helyen megy-e a kerék. És akkor ha a kerék jó helyen megy, akkor elméletileg az egész gép is jó helyen megy. Tehát elég sima a föld, úgyhogy 20 km/h nyugodtan lehet menni. Így ilyen 55 körül, 55 hektár per órát mutat, persze, mikor megyünk, ugye igen. Tehát most itt 50 hektár van, de hogyha a gyerek időbe tudja húzni a vizet, nem kell várni rá, akkor elég hamar kész leszünk. Olyan nagyon nagy idő nincs. 6 óra van. Látszik, hogy egy kicsit a múltkori viharos szél megnyomkodta. De még annyira nem fektette le, úgyhogy reméljük nem lesz több ilyen szeles idő, és akkor föl tudom szedetni. Halászemelők fölemelik, és akkor föl tudja szedni a kombány.
ki, hogy az RTK állomásunk tökéletesen működik. Megérte azt a beruházást. Úgyhogy ez van. Az idei év is tanulságos. Megint tanultunk egy pár új dolgot. Sok év gazdálkodás után. De hát mindig a saját bőrödön tanulod meg a igazándiból a dolgokat. Na, akkor mai utolsó tankolás, ha minden jó megy. És akkor – 17,6 hektár van vissza. Mindjárt alkotunk. Megjött a csipet csapat, meghozta a vizet. Szerencsére nincs messze, mert akkor az nem haladnánk így. Ezt leoltjuk, hogy ne vakítson el minket. Mindig a vége a problémás. Mennyire kever? Mennyire keverjük? Na mire várjak? Kicsit messzire állták, koma. Minden fordulóba egyre messzebb. Akkor tegyünk egy kis matériát, az üres. No, ebben van még. Mindegy, amennyi van, annyi is ráosztott kész. Már én idére nem hozom már. Jó, hát ez az utolsó párvetezés. Még majdnem meg is van. Jó. Ezt mával tudtam meg, hogy ugye a területadatokat meg tudod benne nézni. Nagyon szuper. De csak a sajátodat. Hello, még ebből kérek szépen. Itt, Matikám, itt tudjál. Jó. Egy kis vörösbor. Ja.
Jaj, titkos fish, tudod, liquid Ja, az a fish. liquid fish, igen. Liquid fish. Jó, elég lesz. Na, nagyon. Hát tele tankolás lesz. Teljesen Tele tankolás, oké. Mert ez teljesen teli. Hát azt mondom, hogy tele Teli tankolás. Jó. Oké. Liquid fish. Az oké. Ja. Mekkorákat szopnak a New Holland kombánya már. A láncot már kiköpte, a ferde felhordó láncot, meg ilyenek. Na, jöhet a víz. Mindjárt megcsapalom a lámpát megint. Add a lámpát. Van egy kis takony, ide vizeltünk. Éj, nyomják ám neki a gazdatársak, szántanak, zúg a traktor. Szánt az eke. Zúg a traktor, szánt az eke ott lente. Nyomják neki, nyélik. Ja. Mi telepet? Lepucoljuk a lámpát, jobban világítson. Nézzek, ez meg ott tévézik benne a fülkébe. Muszáj a legvégén beletenni a vegyszert, mert hogyha bele úgy, ahogy kellene, hogy töltés közben, hogy jobban elkeveredjen, akkor úgy kicsap ez a glifozát, hiába tesszük bele a fékezett habzású biopont, akkor is kicsap. Akkor is kicsap, úgyhogy feltöltjük, megsavanyítjuk, feltöltjük, betesszük a habzásfékezőt, és akkor megyek, és akkor utána a végén tesszük bele a hagyunk helyet a vegyszernek, és a végén tesszük bele a vegyszert, mert máskülönben akkor kihabzik. Na, tele is van. Kicsit feszül a tömlő, aztán. Várjál, kicsit elfelejtettem közben fölvetetni.
Dugjuk a torkán. Persze beletalálok ebbe a sötétbe. Hát most pont úgy vetül a fény, hogy nem látok semmit. Gyere már ide. Dugni se tudok. Oké? Ja. Micsoda? Lehet. Várj egy kicsit. Hadd keveredjen el a vörösbor, hadd keveredjen egy picit. Ez magától is keveredik ám. Liquid fish. Ja, liquid fish. Keverjük hozzá egy kis pálinkát, azt mindjárt kiokádja. Ha ne okádjon semmit sem. Várj, kihúzom, hogy tudjon kifolyni. Most gyere a tömlővel, gyere! Ne úgy, azt tedd le, azt emeld, az guricsad. Ha fogom, mert akkor megint kiugrik. Azaz. Jó csinálod. Rossz értéket. Hát tudom. Na most aztán ki nem görbülne. Nagyon préma. Gyártsad a videókat, Fater, már a Dobcsinak nem lesz mit nézni. Miért már unatkozik? Ja, mondta, hogy már mikor lesz kövi videó. Lerázkodott már. Ja, hát az esőbe... Mi? Nem tudod onnan maradni? Nem, így hagyom, így marad, jó? Oké, jó, hagyjuk. Elmentem? Mármint innen. Akkor én mentem. Itt nagyobb a légkör. Még a gatyám is leesik. Hála jó égnek, hazaértünk, itthon vagyunk. Kisfiam is berutinozta magát a helyére. Úgyhogy nagyon szépen köszönjük a figyelmet. Köszönjük, hogy velünk voltatok, és hogy megnéztetek.
Ha nem iratkoztál fel, akkor iratkozz fel, ha gondolod. Kommenteljetek, fűzzetek hozzá dolgokat, kérdezzetek, ha valamit nem tudtok. Na szevasztok, és még egyszer köszi.